Nekem az éneklés az egy annyira természetes megszólalás volt gyerekkorom óta. Csak később kapcsolódott a színpadhoz, meg az előadáshoz, mert nagyon sokat énekeltünk otthon. Anyukám is sokat énekelt, és tehát nem operaáriákat. Tehát ő tulajdonképpen gyerekdalokat, népdalokat, tehát ő nem kímélte akkor magát, amikor ott volt, abszolút. Nem tartott csendkúrát, hanem tulajdonképpen úgy, mint egy átlag édesanyja ugyanúgy bevont téged az éneklésbe. Igen, nem csak az anyukám ága, de az apukám ága is nagyon muzikális, tehát ők is nagyon sokat énekelnek, úgyhogy apukám is rengeteget énekelt nekünk, és a nagymamám is. Az első koncertélményeim is sokkal ilyen közvetlenebb, kötetlenebb hangulatban zajlottak, mert ezt is anyukámnak köszönhetem, hogy ilyen házi koncertek voltak otthon nálunk. Nem akármilyen művészek fordultak Tudsz meg. említeni pára? Dráfi Kálmán sokat volt nálunk, a Kobayashi Kenichiro, opera, zenekar művészei. Tehát ez hangszeres és esetleg énekes produkciók is voltak. Igen. Kiskoromban én nagyon sokat utánoztam, anyukám majd lehet, hogy erről mesél, vagy tudna mesélni, hogy miket és hogyan. Volt bennem egy ilyen kis színésznő, vagy nem is tudom, így kiskoromban, aztán utána később ez valahogy feledésbe merült, vagy más részeim domináltak, és igazából nem is gondoltam, hogy ez engem valaha érdekelni fog. Ugye anyukám főleg ilyen drámaibb kimenetelű szerepkörökbe, tehát mondjuk ki, általában meghalt. És akkor ott voltál a tanárban is, én ott voltam ugye a nézőtéren, és hát én zokogtam. Tehát apukámnak be kellett vinni, hogy anya, jól van, nincs semmi baj, tehát annyira átéltem, soha nem felejtem el, hogy ilyen elementáris hatással volt rám az opera. Még nem is tudtad piciként szétválasztani? Nem tudtam, és nagyon nagy hatással volt rám maga a színház is, ahogy ott hátra mentem, és megélni ezt a kettősséget, hogy ez valóság, de mégse valóság, de volt benne, és van is számomra benne valami félelmetes, ami miatt kicsit úgy taszított is, hogy ebbe az irányba menjek. A gimnáziumban nekem volt egy ilyen befelé fordulóbb korszakom, és akkor valahogy nem is éreztem rá nagyobb affinitást, hogy esetleg szólista legyek, vagy nehezen tudtam volna elkezdeni. Volt-e abba kísértés, hogy befolyásold őt az opera énekesség felé? Nem, soha. Tényleg? Soha nem volt. Én egyik gyerekemet sem akartam. A Bálintnál egy különleges tehetséget féltem fölfedezni, és nagyszerűen zongorázott. És azt láttam, hogy ő már nem alkalmas arra, hogy itten billentéssel, meg... Ezzel foglalkozzon. Ez nem az ő világa, és akkor rögtön átírtam egy másik hangszerre. És mindig kerestem neki egy olyan hangszert, ami a kreativitásához és ki tudja használni, és akkor meg is találta. Úgyhogy a Julikámnál, őnál és problémák is voltak, mert kamaszkorban, és volt egy benne, sokkal nagyobb dac volt benne, mint a Bálintban. Szóval sokkal jobban nem. És akkor ő nem, mondom, hegedű, annyira szépen hegedűlsz. Mondom, hát Julikám, hát egy kicsit még nem elég volt. Én nem bírom. Én sohasem elégedettek a kéztartásommal, és én ezt nem bírom. Akkor jó. Mondom, akkor hagyhatod abba a hegedűt, ha a zongorát nem hagyod abba. Szóval neki is mindig... Próbáltad akkor terelni, de finom. Igen, de az éneklésre egyáltalán nem gondoltam. Engem annyira szíven ütött, amikor megláttam az ő arccsontozatát, annyira tökéletes arcberendezése van az énekléshez, hogy csodálkoztam volna, hogy akkor nem bújik ki valahogy, de akkor ezek szerint... Igen, ő az egyetem alatt érezte, hogy neki kevés az, amit az egyetem nyújt. Hogy neki foglalkozni kell naponta a zenével. És akkor láttam, hogy elkezd énekelni Görs, és mondta, hogy mama, tudsz nekem valamit, énektanárt, aki ezzel foglalkozik. És nem volt arról szó, hogy te taníts. Én nem értek hozzá. Hát, az anyja, mindenhez ért, de az éneklés, azt nem.
Hát különleges nő az én lányom. És akkor mondtam, hogy én nem tudom, de majd megkérdezzük a Dráfi Kálmánt, és a Dráfi Kálmán mondott egy zongoratanárt, és akkor az elment, szóval így a barátok. Így de soha az éneklés eszembe nem jutott, hogy a Julikám énekelni fog, soha. És egyszer csak jött nekem, hogy mama, én úgy döntöttem, hogy énekes leszel. Mondom, 22 éves vagy, most kezdesz el énekelni? Hát mondom, ez nem fog menni. Azt mondja, ne ijedjél meg a mamikám, nem klasszikus. Pop! Mondom, az lehetetlen. Azt mondja, nem. Hát mondom, mi? Népzene? Azt mondja, nem. Hát mondom, mi van még? És akkor azt mondja, hogy jazz. Na látod, mondom, ez az, amiben én abszolút nem tudom neked segíteni. Úgyhogy ezt magától kitalálta, megtalálta a tanárokat, ebben csinálta. És tulajdonképpen ez teljesen önálló, ezt az egész pályát. Engem azonnal szívet ütött, hogyha le kéne rajzolnom az ideális énekesi alkatót, ideális énekesi csontrendszert, az arccsontozatát, akkor biztos téged raknálak be, mint egy opera. Az ideális opera énekesnek az arc szerkezete az ilyen. Azóta érdekel ez engem, hogy tulajdonképpen, hogyha valakit ennyire predesztinál a fizikai adottsága, és én azt látom, hogy általában akinek ilyen a csontrendszere, annak a hangja nagyon fejleszthető az operai volumenre, hiszen ugye ezek a rezonátorüregek adva voltak tulajdonképpen, akkor téged lelki okokból nem kísértett meg ez a pálya, vagy éreztél erre esetleg, szerette volna a családod, hogy esetleg az opera éneklésben is, vagy a klasszikus éneklésben is kipróbáld-e magad? Hát nagyon hízelgő, amiket mondasz. Az az igazság, hogy úgy konkrétan klasszikus éneket én az egyetemen tanultam, amikor a jazz tanszakra jártam, és ott Holzer Irma tanárnő volt a klasszikus tanárnőm, és ő nagyon, nagyon bátorított, és mindenféle hatalmas áriákra biztatott, és egyébként nagyon élveztem, és kicsit, kicsit így karikíroztam dolgokat, és megmutattam anyukámnak, és mondta, hogy na most jó, hát azt hiszed, hogy ez vicc, de most jó. És akkor kicsit úgy éreztem, hogy kicsit így bohóckodok, de bevallom, hogy azért nagyon élveztem ezt a részét is. De valahogy tényleg lehet, hogy egy ilyen tiltakozás is volt bennem mindig, hogy hát most minek menjek én abba az irányba. Amikor az valaki beteljesítette. Igen, úgyhogy meg az az igazság, hogy mivel nagyon kiskorom óta hangszeren is játszottam, így nagyon érdekelt mindig egy ilyen komplexebb része a zenének. Tehát én saját számokat is írok, meg hangszerelek, szóval így szeretek így a zenében gondolkodni, illetve az improvizálás is nagyon régóta érdekel, meg az improvizatív zenék. Nagyon megfogtak, engem megmondom őszintén, még élőben még jobban megfogott. Emlékszem, Dres koncertekre jártunk, és ennek az egész atmoszférája a rögtönzésnek engem annyira megfogott, és úgy éreztem, hogy ez egy annyira más világ, mint amit a klasszikus zenébe tapasztaltam. Sokkal személyesebb. Tulajdonképpen ez fogott meg a legjobban a jazzben, hogy ez annyira egyéni, hogy minden egyes szám más és mássá alakul a különböző előadóknak a kezében. Igen, meg hogy az ott történik a pillanatban, és az egy egyszerű és megismételhetetlen folyamat, aminek én is a része vagyok. Ugye ez minden zenénél így van, de talán attól, hogy a klasszikus zenében egy megírt, megkomponált, előre elképzelt folyamatot viszünk végig, igen, az azért mégis időben is valahogy azt az érzést kelti az emberben, hogy nem annyira pillanatnyi az élmény sem, igen, meg az interpretáció sem. Viszont az improvizációban ott azt érzed, hogy hallgatóként is, meg előadóként is, hogy az tényleg ott történik, és tényleg egyszerű és megismételhetetlen. Én a saját zenémen keresztül folyamatosan keresem így a gyökereimet, nekem ez egy ilyen küldetéstudatom énekesként, meg komponistaként, és mindig mélyebb és mélyebb rétegekbe próbálok eljutni, és valahogy most azt érzem, hogy egyre inkább eljutok oda, hogy valahol mégiscsak a klasszikus zenész vagyok. Tehát, hogy mégiscsak ez az anyanyelvem,
és a klasszikus éneklés is egy nagyon fontos alap nekem, tehát a saját zenémben is nagyon érződik a klasszikus zene hatása, illetve a klasszikus technika, nagyon sokat használom egyébként a fejregisztert a mert zenei millióben itt élt köztünk, tehát abszolút a légkör az adódott. Igen, hát elmesélt, hogy ez milyen erős impulzusok érte egy fiatalon, de akkor ebből ő a saját kreativitásának és intelligenciának köszönhetően egy teljesen más dolgot tud fölépíteni, egy teljesen önálló világot. Így van, a szabadságot, amit én megtaláltam a klasszikus zenében, ő azt megtalálta a jazzben. Hát ez egy csodálatos történet, és én ehhez szívből gratulálok. Köszönöm. És köszönöm szépen. Én is.